Hello? Csiribú, csiribá. Hello there. Is coming. Úristen, már megint a mozgolódó kamera története. Talán így meg vagyunk. Csak olyan, mint most nem lennék középen. What the hell? Mondjuk. Na, gyerekek, a mai feladat... Ja, nagyon fontos. Azért vagyok 19-es, mert a mellékületéseket megcsináltam. Már csak azért is, mert viszont így borzasztó hosszú lenne. Úgyhogy szerintem fókuszáljunk a sztorira. És az egyéb finomságokat meg akkor megtartom magamnak, illetve nektek is, hogy a fölfedezés öröme meglegyen. Hiszen mi másért. Folytassuk. Ugye legutóbb ott hagytuk abba, hogy kiszépítkeztük ugye a szükségszobáját, megcsináltunk mindent, amit kell. Úgyhogy most... Már megint ez a szerencsétlen, érted? Belépek és már ezzel kezdek. Ja, várjál. Igen, mert van depulzó most már. Az is meg lett az a varázsige. Ide meg lett a depulzó, ami újdonság. És szerintem én azt most a... Invítóval tudok valamit kezdeni? Nem, mert csak így van. Jó. Ha nem, akkor menjünk be. A. B. Sebastianhoz. Confringo. Mi az a Confringo? Ó, az üdes baszó. Pillanat. Órák kérdése is megvan. Már is kinyílt az ajtó. És igen, a potionokba is egy kicsit belemerültem. Én nem értem ezt a kamerát. Szóval a potionokba is egy kicsit belemerültem. Mert hát miért ne? Hogyha nagyjából mindegyik el lett készítve. Viszont a mai napra kéne az szerelmi beállítani. Valakinek nincs raktáron? Nem. De ne használjatok, mert akkor gyereketek egy köcsög lesz. És mindenkit megöl, és Harry Pottert megcsinálja. Mármint, hogy sztárt csinál belőle. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about Tudok this egy jó place. helyet, szükségszobája. Nem is szóltok. Hogy másik There's a szikret room. secret passage just here. It's well disguised. Hova visel Sebastian? Hátulra klikkolsz Undercroft. Bevisz egy sikátorba, azt a végén meg fog erőszakolni. Mármint, hogy... Így ennyi? Hát ez így bárkinek, ez így nem szikret. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the És olyan, mint a szükségszobája, We nem? used to play gobstones here all the time. With my sister, Revelio. Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. Oh. Na várjatok, ezt föl kell vennünk. Hol van? Az igazi jó téli kucsma. Úriemberből pahaszt. Azt figyeld. Az igazi téli I should kucsmába. tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. Igen, egyenruha. He's trusted me since the day we met. I wouldn't És recognize that. We köpeny. used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Revelio. Valószínűleg itt van valami, ha tippelnem kéne. Nincs. Ja, ennyi?
Akkor már I know beszélünk is Ominous. Met Sebastiannal. him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand Így van. chooses the wizard. Is that Ugye a how he pálca found választja a this place? varázslódat, No, someone in mindenki his tudja. family knew about it. The Gaunts are full of secrets. Full of secrets, I've de never így heard mész be anyone fászos else újintással. speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one. És ez miért is kell nekünk ez a hely? Ez lemaradt. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, Tiltott dolgokat. and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Nem tanít meg minden nekünk a professzor, nem véletlen. De ez veszélyesen It hangzik. sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy Nos, a learning Forbidden this one. Spells alatt A spell arra gondol, like amire Confringo gondolok? is only Vagy truly gondol? dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. Itt tudok tanulni olyan It may varázsgéket, take a amiket while to amúgy get nem the feel lehetne. for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Confringo. Na nézzük, egy Z betű, a Zorro jele. Igen, igen. És már meg is van a varázslat, megtanultuk. Zorro. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the target. Betesszük. Nem. Betesszük ide. Best to keep the Confringo. Ó. Have a go at those candelabras. Both have their uses. Kicsit I szétbassza a think you'll dolgokat. find nice work. How's it feel? That's it. I think I've got it. Well done. Wow. Akkor világítás már megvan. I have to say, És egy-két cucc már meg is van, hogy hogyan lehet majd First time megcsinálni. Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. The Sok. blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne Ominous and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just Yo. let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Oké, akkor Anna fogunk találkozni, By the way, mert jól what was esik it you neki. couldn't discuss out in the hall earlier? Vagy I'm valami not sure ilyesmi. where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me about the port key and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Nem mondjunk el neki The book I mindent. found in the restricted section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Oké, akkor most megyünk Annehoz. Na, azért. Azért megfordulunk utána természetesen. Hát ez ott a marha tikkos, figyelj, Hello, most Sebastian. kilépünk innen.
Wait. You there? I can hear you. Oh, What? hello, Ominous. I was Lebuktunk. just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get Nagyon in? nem tikkos, hogyha mindenki tud róla. Nem morszeroljuk be That Sebastian. room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Tudja, hogy Sebastian Sebastian told you, volt. didn't he? Bassza You meg. breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I'm not Megjött a afraid to köcsög exploit Mardekáros the egyébként ilyen connection melfos if I stílusú, hogy need ő to. mindent elintéz. Az ő apja, az az XY, neki nem ószerűen. Hát tudom, hogy egy kicsit ilyen melfos formája van, nem így a hajának. Talán. You Nem. needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Akkor végül is kimostuk Sebastiant, nem? About this. Reméljük. Reméljük kimostuk Sebastiant. Revelio. Handy resource indeed, your field. Már nem érek rá. Megvan. Tűnj már ez a kék üzenet, így idegesítő ebbe a formába. Azt hittem visszarepül. Na várjatok. Ok. Na? Yes! Ez is megvan. House token. Nem tudom még mire jó egyébként. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be Oh. used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Oké, tehát meg tudja nekünk tanulni a Wingardium Leviosa-t. Vagy tanítani. Itt voltak a gyengébb cuccok. Illetve ugye vannak itt még levelek, Professzor Figtől is. Jött egy másik. Igen, majd találkozni kell vele. Jó. És főquestnél Professzor Fignek kell jelenteni. Az irodája az ugye itt van nem messze. Ha fölmegyünk. Valószínű, hogy várni kell majd rá reggelig, mert ugye este a jó emberek... Ó, nem, és itt van. Wow. Akkor beszéljünk így este. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Spavin a Ranted on and miniszter. on about rogue dragons. Wouldn't listen Hallott to a a sárkány word esetről. about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast Why would you want to take toast? to a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was Ó, a student here nem long ago. tudja. Anyway, he told me about a Igen, secret diák volt cavern. ugye régen, I went there and right next to Jackdaw's skeleton, és jött átnak egy titkos barlangot, ahol ott volt a csontváza is. És ott I megtaláltuk a lapokat, and because ami Jackdaw hiányzott ugye followed a the map they contained, könyvből. when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised?
shall we? Ez miért nem lepődik meg? Hát... Oh, and we'll need to bring the book. Haver, megtaláltam egy random diák sírjában a lapokat. The room is called the Map És Chamber, akkor by the megmutatjuk most way. neki a Map Chamber-t, ugye? And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Na és akkor megmutatjuk, kíváncsiuk, mit reagál rá a professzor. It was beneath us all this time. Itt egy ilyen rég nem látott valami, úgy néz rá. Mint mintha már járt volna itt. Vagy nem? Még igen, középen az a nagy térről nem igazán derül ki, hogy micsoda. This looks promising. Berakjuk a könyvet, igen. És beaktiválódik, gondolom, ez a nagy körök középen. Aha. Na már erre kíváncsi leszek, mire lesz jó. Eddig ilyen sok csillámizé. Ilyen There's Hogsmeade. térkép. Ott van Roxmort. Here. Aha, akkor valószínűleg kirajzolja ugye a környék térképét. Of course. Hogwarts. It's magnificent. Ugye háromdimenziós térkép, látjátok? If only you were here to see this. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal, as you asked. And this is my Aha, mentor. ott a térkép. Jól néz ki egyébként. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. Ahogy I visszavitte also a see why you bukkot. refer to this Aha. room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? I do. You and your friend Charles spoke of the Portkey, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a Igen, ugye trial. They találtunk were valamit an abban. important part of the Helyen, journey, lezárt but they részlegen. were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and Akkor azért learned. triálok But lesznek of valami equal hasonlók. importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you Jó, akkor choose megint to valami do gyűjtögetős with triál all lesz ide. that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Igen, Surely a few tudnak more. várni. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend,
Do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we Oké, shall megölő az begin. első triát. És You will akkor meg find the kéne location csinálni, of the akkor first most... trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Nézzük meg. Valószínűleg várják, hogy ezt a nagy térképen nem I fogom know látni, that csak itt. tower. It's not far. You may have seen it yourself. Nem néz ki barátságosnak. I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Jó, I'll akkor find you at the tower as soon as I találkozunk can. majd. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Jó. Van ez a térkép. És vannak ezek a tornyok, talán. Akkor találkozunk nála a Towernál. Ami... Hát... kicsit messze van, úgyhogy szerintem utazzunk ide. És innét seprűvel. It's time you learned Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Azért az Tower. Nyomjad, nyomjad! Septiben ott vagyunk. Remélem valami fast level pont van. Aha, van. Gyorsan aktiváljuk be, másszál. How nice to see Jó. you, my young friend. És akkor várunk az emberünkre. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists, around a dozen. I Aha, can tehát see. Ranrocknak But could be az more. emberei itt vannak a Can't operate környéken. past them into the tower. We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. Quest No, it start, isn't. Percival This way. Rafantrias. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Quickly now. Várjál, Doki. Belopakodunk akkor. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Petrificus Totalis. Oké, Well done. ennek rip. Menjél már, Doki. Revelio. Aha. Nem tudom, azt meglátsak egyébként, ha Petrificus Totalis. nem igazán. Revelio. Ott van egy. Doing this sort of thing forever, though. Fancy I'll have my own operation worked out one. Who's there? Hát csak azt mondja, hogy húzd el, de nem tudja, hogy mi van. Próbálj meg minél többet leszedni. Jó. Revelio. Arra kell majd szerintem menni, vagy onnit jövünk vissza.
Meglátott. Oké, és akkor most vannak még 2. Ja, ennyi. Áú. Na, csak átváltása van. Jó. Az átváltásai gondok voltak, tehát mindig arra kell nyomni, tehát nem sorba megy. Jó. Erre majd figyelni kell a jövőbe. Orders directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? Hoppá, megjött az erősítés. Oda néz a dupla kardos. Áú. Kapja. Nagyon kapja. Jó. Baszónak nyomunk egyet, ez az. Annak rip. Várjál már, lootolok. Nem olyan egyszerű. Igen, nyugodtan mondjad. Ilyen tover, olyan tover. Aha, házban is van loot. Coincidence that we encountered Ranrock's loyalists here. Looks like we found Jó, nagyjából ennyi. It's locked. Nem lock. Azt hittem más seprővel másikat kell keresnem. Revelio. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Oké, ebbe pénztet találtunk. Csak ez a zsák. Heal potion. I imagine these brooms have been Pénz, enchanted pénz, for pénz. centuries. Money. To Sambakar's tower. Hát beszélgessünk akkor ezzel a portrével. Did you say Sambakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to Na encounter. várjál, nem vágom Harry I'm glad to Potter see világát, ezek a that I festmények was össze vannak correct in kötve egymással. that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. Így van. Goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has Most been tudunk zárat unlocked. nyitni. Commanded to access the doorway. Mondjátok, hogy most tudunk zárat I'm afraid nyitni. I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Emlékezz, mit láttál. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. Oké. I'll see you back in the map chamber. Akkor most... találjátok a bejáratot az első triárhoz. Downstairs, near the entry. Ja, vagy megint a teja. Nézzétek a padlót! Aha, megvan. Hős vadatlatot tudunk belépni.
Nagyon le leszünk szopatva, én most látom. Revelio. Valami loot esetleg? Nincs. Te first real. Most jön az, hogy leszopatnak minket. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Itt nincs mögötte semmi? Nincs. Nem tudom, és akkor csinálok egy ilyet, hogy... Igen, és akkor mondjuk... Nem arra akarom, várjál. Jelöl ki? Hát nem tudom. Mindegy. Váltsunk vissza az eredeti setupra. Csak kérdés, hogy merre kell menni. Aha. Ó, kész a híd. Jó, akkor arra tovább. Akkor a hídon át. Revelio. Igen, az lootos láda. Pénz. Meg akkor ez is pénz. Nem, ruha. Rakjuk már föl. Ja, volt itt a kesztyű, ami nem ad plusz statot. Szemüvegből van. Outfitből nincsen jobbunk, ugye? Nincs. Viszont offense-ből a sál az ad. Ja. What? Basszus, ez ijesztő volt, hogy is süllyedt a padló. Revelio. Nem tudom, nézzük, mi lesz itt a folytatása. More traces of ancient magic. Something must be different. Valami történt. Folyosóról folyosóra megyünk, nem igazán vágom, eddig mi történik. Aha! Mondtam én, hogy le leszünk szopatva. Jó, a nagy Józsinak annyi. Csém! És kapta. Ki ez a csávó, érted? Nem lehet megállítani. Gyere rá, tesó! These look familiar. Revelio. Majd esetleg lent valami loot nincs. Jó. És itt... Oda. De van itt még loot. Nem tudom, hogy ez hogy lehetne. Mert ha ide jövök.
nincsen pont, amiért lehetne húzni. Viszont... Várjatok! Van egy gyanunk, hogy depózó. Was it Accio I used before? Nem, a depózóval nem lehet ellökni. Gyere, menjünk tovább. Ó, valami most történik. Tovább nyílt az egész. More statues. Aha. Több szobor, meg ilyesmi, viszont van itt több barát is. Íj! Jó, erre nem igazán hatnának ezek a dolgok. Ajjajjajjajjaj. Bazd meg. Valamit kéne ezekkel kezdeni. Jó. Egy mínusz. Oké, ennek is rim. Jó. Igen, ott van egy lebegő platform, de... Kérdés, hogy van egy valami más nekünk lent, nincs. Akkor ezt a lebegő platform... Várjál? Szerintem, ha ide fölmegyünk... Akkor itt lesz nekünk a válasz. Így van. Seems I ought to explore this archway from both sides. Mondjuk. De itt... Nem, ez a húzós. Ide át kéne... Ugye te nem bántasz? Nem, ennek már nincs feje. Ez már nem fog bántani. Ezt a lebegő platformot át kéne hozni? Nem tudom áthozni. Várjátok? Ja, itt is csak lépcső van. What did that burst of magic change on both sides of the archway? És innen? Something must be different. Ilyet nem nagyon tudom, várjatok. Föl lehet olyan vinni a lépcsőn? Megpróbáljuk fölvinni a lépcsőn. Hát, várjatok, már megint keresztbe fordulunk. Nem tudom, direkt fordulnak keresztbe a dolgok, vagy? Várjatok, megcsináljuk rendesen. Így. Jó. Most elhúztuk egyenesen. Így. So
So that's it. Várjál. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Jó. És megpróbáljuk fölvinni a lépcsőn. Biztos van valami más mód rá, esküszöm. Akkor itt egy valami ilyen varázslat, vagy valamit adjatok. De nincs. Csak át kéne valahogy szipelni a másik oldalra. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Hát ha ezen áthúzom, nem tudom. Esküszöm, direkt fordul keresztbe. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Én értem, hogy mit mondasz, de nem értem, hogy hogy kéne. Jó, oké, leesett, tehát ezen a kapun kell oda visszajárogatni, hogy kétféle utat találjunk, látjátok? Tehát ez a dimenzió két utas. Aha, most már leesett, hogy mi megy itt ennél a kapunál. Tehát ezt ide kell hoznom. Át kell mennem a túloldalra, ahol nincsen híd. Aha, most már látom. Hát itt nincsen híd, itt át tudom hozni. Majd vissza kell mennem, ahol van híd. Nem, itt még mindig nincs híd. Szóval, itt van most híd. És innét már lehet közlekedni. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side Jó. of the bridge. Megvan. Mondjuk oda nem tudom, hogy kéne. Másképp néz ki a másik oldalt, várjátok, kíváncsi vagyok valamire. Aha. Másképp néz ki, de én azt hogy húzzam oda, hogyha... So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other Jó, side of megvan. the bridge. Ide kell a lépcsőhöz húzni. És most majd tudunk menni a ládához. Hú! Jók lettek ezek a triálok, hogyha ilyen többdimenziós gondolkodást kell csinálni. Ugye most a piros oldal kell nekünk. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform Jó, to the hallottam már other side of elsőre the is. bridge. Jó. I'll never get used to these floors. Megint ez a hány ingeres plaf... bassz meg. Ez rossz nézni. Esküszöm. Ajaj. Szia. Kapsz egy ilyet.
te kapsz egy ilyet. És animáció közben. Kapta. Kapják. Nagyon kapják. Várjál, valaki jön. Ne pedig a 100-as kombót. Nem lesz meg a 100-as kombó. Valamit benyaltunk. Jó, hát mivel 6-os kombó volt már, ezért felejtős volt ez a dolog. De akkor ilyen nagy csatáknál meg lehet csinálni, tehát sebzés nélkül kéne benyalni. Vagy pont, hogy nem kéne benyalni. Ezeket a dolgokat. Jó, szerintem kezdjük azzal, hogy ezzel ide jövünk. Majd utána... ide. Hát ez így nem jó. Aha. Megvan a ruha. Ami nem tudom miért jó. De nekünk ugye... át kéne menni. De ez nem jó. Igen. De oda valamiért lehet menni. Nem tudom, én most végignézem. Aha, de ott nincsen izé. Na várjatok, valahogy kitaláljuk. Nem tudom, mi ez a lila füst. Jó, az már nyitva van. Ez ilyen egyirányú történet. De átúzni nem tudom. Oh, I see. Tehát a lila füst... Bocsi. A lila füst, egy pillanat. Szóval a lila füst, az a másik oldalt hol lenne a cucc? Ami csak azért érdekes... Aha, látom, mit kell csinálni. Tehát a közelebb húztad.
Egymáshoz húzzuk őket. És így most eljutunk ide. Jó. Tök jók ezek. Nekem tetszik. Bejön. Oké, meg volt a szezámtárúj. És még mindig van. Itt valami baszóboss lesz, körbe vannak cuccok, meg egy ilyen arénaszerűség. Kapja! Kapják! Most megpróbálok a 100-as kombóra gyúrni. Áú, ennyit a 100-as kombóról. Hát ez nekem nem megy. Hát ezt lehet újra kezdjük, srácok. Nagyon benyaltuk ott az egy ugrót. Valaki jött a nyakunkba szakadt. Aha. Kapják. Aha. Megvan. Jó, erről ennyit. Akkor ez majd máskor. Ó, van, kapja. Öcsém. Csávó párolog, érted? Jó, ez a 100-as kombókkal az egyéni projekt lett. Úgy látom! Mi a fasz? Azt a kurva élet. Menj is kap rajta. Amúgy ezt kapja. Egészen kapja. Áú! De nem lehet védekezni valamit? Mert hiába nyomtam a védekezést. Nem, ezt kinyomja, tehát ezt vagy dodge-olni kéne, vagy nem tudom. Azt a kurva élet. Íj. Vagy meg kéne kavatni a csávót. Nem tudom ezt kivédeni semmivel, erre mi a...
Ja, hogy az orbok kell viccolni. What the fuck? Haló! Ezzel nem megyek semmire. Nem. The destroy the ore acid, azt mondja, hogy tölti föl. Kapta! Hát vagy én is. Nem tudom széttörni az orbot, miközben tölt. Jöhető, próbálunk valamit rábaszni. Nem tudom, szórok rá, amit lehet. Au. Egy kis heal. Elsőre mondjuk egy csomó healt el. Amúgy nem nyomtuk olyan sok healt el. 4-5-öt nyomtunk. Elsőre bazd meg, a csábot leültettük a talajra. Hát az orvosat nem vágtam, hogy ez hogy kell. Egyedül ezt az atakját nem vágtam. Ne hullámhozzám már, bazd meg, így is rosszul leszek. Wow. Azért mi menő már ez a szobor? Revelio. Another pensive. Pillanat, csak előtte lootolunk. És ez egy merengő. Nem merengő? De az lesz. Itt a lány, akit láttunk. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. És ezt a kis csaj csinálta. What is it? Az úgy nem semmi. My father isn't getting better. Az apja. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. Ki volt az apja? It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. A fájdalma. It is tempting, I know. A fájdalma sötét oldal erre. Magic that Az you're nem mastering az to másik. transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. Érdekes morális kérdéseket feszeget, hogy a halott apja fájdalmát hogyan kezelje. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves.
Oh, Miss Morganach. Welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Nem tudom egyébként, hogy ők aktuális igazgatók voltak, vagy most velük nagyon foglalkozik most bármelyik emlék. A igazgatók, hát nem lehet egy, tehát tanárok voltak akkoriban. Another memory. Penzi, artefakt. Az emlék nálunk van. More crystallized stone. That must be the way back. Jó. Akkor ez volt egy reál, és akkor gondolom van egy jó pár ilyen. Pedig azt akartam megnézni, hogy a torony, ami alattunk van, az változott-e. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor. Megcsináltuk. You look familiar, sir. I imagine you saw me in the first pensive you accessed, in Gringotts. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, most esik le, hogy ő is Rookwood. Tehát akkor az elődje a csávónak. You found floating above that pensive. Igen, gyorsan dolgoznak a fogos I kerekek. found something that I can't identify floating above the last pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. Oh. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps. Biztos. But we can't be sure of its Ez az előbb mondtam, ugye, hogy amúgy For now, ő is tell me Rookwood. what you saw in the pensive. Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. He seemed friendly. Igen, akkor lehet, hogy Sironához vissza kéne menni erről beszélgetni. See what you can find out. Of course, don't forget My studies. Yes, sir. Igen, mégiscsak sulisok vagyunk, tehát nem kéne itt a nyomozót játszani. Professor? Jó, akkor beszélgetünk Rookwooddal. Swirling traces of magic in the world, aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Megvan a trófeja. Ősz, ha jól látom. Te telik egy kicsit az idő. Egyelőre így pakoljuk le a cuccokat.
Oké. Nézzük meg akkor ezeket a... Nézzük ezt fel a gírt. Sapkából ugye kaptunk egy gyengébet, így van. És nagyjából ennyi. Talentsből, na nézzük. Kicsit fejleszkedtem egyébként, ide-oda próbáltam elosztogatni a dolgokat. De spellnél is. Melyik erre kéne húzni egy kicsit, mert ugye ezt használjuk. Szerintem erre húzzuk, mert ez egyébként egész jó képesség. Jó, és akkor questekből hogy állunk? I should ask. Aha, megvannak az új questek. Van egy pár main questünk. Ha már itt vagyunk, akkor a tokeneket. Rakjuk be a tokeneket, visszaadok hozzá. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. Elnézést kérek. Szóval. De miért nem tudok ott fölmenni? Ezt valaki vágja? Another house token for the house Mindegy, chest. betesszük addigra a tokeneket, amiket találtuk. This Daedalian Keys challenge is coming along nicely. Jó, ennyi van egyelőre. Nézzük a challenge-eket. Collection, stb. Quest. Beast Quest. Landing Moon. Alohomóra. Az kell, bassza meg. Most azért megyünk. Azt kell, nem is nézem a következőt. Jó, megnézzük, na. Depózó. Kell hozzá. Egy pár mellékvesztünk is van. És ilyen hasonlók. Jó. Menjünk az Alohomóráért, gyerekek. Az összes zára fel fogjuk törni. Mindent. Mindent is. Várjunk. A Landing Moon. Ő még nem volt a sztoriban. Hello again, Mr. Moon. Igen. Akkor lehet, hogy volt. Akkor én voltam figyelmetlen. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. Ja, akkor vele voltunk a faluban, amikor volt a trolltámadás. Valószínűleg. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Inkább tanítsd meg, hogy kell zárat feltörni. Oké. Világít ez a kis maki akármi. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment,
see if you can remove the moon from the statue. Odd little Igen. contraptions, aren't they? Nem igaz moon. It seems the statue Nem igaz vanishes moon. once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't Este you lehet hold on to ilyeneket that one for gyűjtögetni. now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, Vagy csak ez those egyedi eset. curious statues have begun Szerintem egyedi appearing eset about volt, the mert nem nagyon castle. láttuk ilyet A esténként. fair number have been Még elég sokat strewn around járkáltunk. Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? A demiguise, yes, yes. Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. Pofás tanuljunk. Why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring Nem bírom do ki. against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. Persze, persze, gyere, kezdjük. Oh, I knew I could count on Csak you. add meg a varázslatot, add meg. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Alomóra. Gyerünk, ez az. Megvan. Megvan az áfeltörő. Nem, hanem... Alohomora. Ó, hogy nem ilyen skill. Rákönni a logikára, hogy van. Jó. Megvan. Amúgy nem is olyan nehéz. Ez Wingardium Leviosa. Hogy nincs külön cucc hozzá. Hanem csak van. Reparo. Nem reparó. Ezt akartam nyomni.
Igen, igen, ezt már megbeszéltük. Revelio. Aha. Irány még föl. Revelio. Revelio annyi. Rather poorly, I'd say. Ja, hogy ő is eneminek számít. Jó, tehát a kékkel is eneminek számít. Azt hittem, hogy ők így nem számítanak. Reparo. Nem reparo, hanem ez. Mindig rosszat nyomok. Revelio. Irány föl. Revelio. De most izéval jelöli őket, most pirossal. We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between Aconite and... Revelio. Still early, perhaps they'll improve. You say that every year, Matilda. Jó, akkor nem kell szórakozni velük. Lépcsőkön nincs senki. Menjünk erre. This must be the prefect's bathroom. Aha. Na! Öcsém, easy. Én zárfeltörőnek születtem. De jó kis fürdő amúgy. Megvan. Akkor most arra kell figyelni, aki kint volt. Revelio. Van itt valaki? Nincs. Viszont megvan a kórháziszájnak a gyors utazás. Oda! Ti sem gondoltátok komolyan. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about Quidditch being Jó. cancelled. Nagyjából megúsztuk. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff. Jó, most vissza kéne menni. Óvatosan. Elvileg ugyanezen az úton vissza tudunk menni. Mert csak egy picit vettek észre. I'm partial to Hufflepuff myself. És most is csak egy picit fog. What was what? I thought I heard something. Perhaps not. Jó, nagyjából clear, idáig le. Ugye a folyosó végén voltak ketten. Úgyhogy rájuk kell figyelni. Elsétáltak már? Elsétáltak, akkor viszont én ezt megcsinálom. Jó. Az level 3-as kell, de... Te most miért jössz föl?
Ja, jól lemegy, oké. Nem. Miért vagy ott? Azaz, menjél le. Gyorsan menjünk le. És itt nagyjából már clear a dolog. Oké. Dokikám, elsőre meg lett. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined with your help to discover the identity of my tormentor. Nem megyünk. Segítünk. I'd like to help you solve this mystery. You, my Érdekel, mi friend, lesz a are a kifutása. gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. I keep looking. Understood. Menjünk. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Ha nagyjából így megvan, akkor most már föl tudunk így nézni, hogy ez nem lezárt terület. Revelio. Level 2-es lock. Level 1-es. Cut. És nyílik az árnyelv. Revelio. Oké. Uniform. És nagyjából ennyi? Nagyjából ennyi. Jó. Mi a következő? Várjál, ugye gírbe megkaptuk ezt a ruhát, ami ugye gyengébb. Questeknél melyik legyen? Csináljuk sorba, legyen ez. Gyalog megyünk, ha látunk útközben valamit, akkor kinyitjuk, föltörjük, stb. Ugye most ugye már egy csomót tudunk. Revelio. Yes, I told you. You're very clever. Clever? How offensive. Ja. Nem erre megyünk, erre. Ó, micsoda akrobata mutatványok vannak itt, kérem szépen, meg lehet őket zavarni. Like this. What? Don't be silly. It's all well. I think. You think? It didn't work. That other boy Nem. was like it for a week. A week? Nem lesz jó vége. We'll have you with Nurse Blaine. Nem lesz jó vége, srácok. I've just realised. What? What is it? I have an essay I need to finish for bins. Menni 2 fog. inches. Merlins, I haven't done mine either. What? Do you remember the dates of magical discoveries and goblin rebellions? Not yet, no. Where are you going? You can't leave me here. You'll be fine. I'll check on you tomorrow. Tomorrow? Zseniális. Billywig Sting. You'll be a week like that. Zseniális, ahogy zajlik az élet ebbe a kastélyba. Jó, hát távokám, te már ott fogsz maradni. Jó. Valószínűleg majd várni kell, ugye, mert este van. És ha jól vettem ki, akkor ez egy óra.
Aha. Itt balra. Ez kint Beast Class. Ez nem a... Ez lesz a legendás állatok szerintem. Így kapjuk meg végre a hátast, mert az kell. Akkor várjunk. Welcome, everyone. A kis pufik, meg minden. Already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Megkaptuk Professor Howen. Poppy Sweeting. I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. Beast petting brush. I like to think it enriches his experience. Ó, nézzétek is aranyos. Egyen meg. Much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Hogy eszi, figyeljetek is nyelvével is. I think we can safely say that Gerald likes it. Zabagép. That's good news. Meg lehet He zabálni. seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Kneazles in the farthest pen? This way. The Kneazles are over here. Ezek Kneazles? Ez a macska. Nem? Vagy olyasmi, ilyen leopárdszerű. Couple of Kneazle whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Húzzák a macska bajszát, érted? What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Figyeljé! Beszóltam, érted? A mardekáros kötekedő. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Meg kell etetni. Just as you did with Gerald. Na, meg kell simogatni, akkor először egy ilyet. Te is kapsz. Meg te is kapsz. Utána kapnak kaját. The Kneazles really took to you. They know a good egg when they see Aha. one. As do I.
It appears our time has come to Ja, akkor tudom, hogy a következő slot azt mire fogom használni. Ez ilyen gondozásos lesz. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Oké. Ezt is rendezzük. Kap kaját. Így. Meg te is kapsz kaját. Jó, most beszéljünk a professzorral. You wanted to speak with me? I did. Mindegyiket meggondoztam, How did you elintéztem. find your first beasts lesson? It was wonderful. I Csodás. believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my Azt mondom, mikor tudok ülni Meanwhile, I hátasra. also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Őt is meg tudom etetni, vagy mi volt az? Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. Welcome At surprise. least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor Na, mármint, hogy We're of a similar gyerekek. mind. Ő még gyerek. In light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. I'm not sure. What's this all about? You'll see. I promise you have nothing to fear. Akkor mutat nekünk valami surprise-t. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Mondd, hogy hipogrift. Mondd, hogy hipogrift. Well, thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having. What do you think? Persze, csak gyűjtök egy kis ajándékot. It is much better if I just show you. Don't worry, we're Jó, nearly there. gyerekek, szedjük össze magunkat, mert úgy nézünk kint valami csöves itt a nyárba. Így. Ja, nem így kell. Így. Nem tudom, melyik legyen. Ez jó lesz. És állnak a Mardekáros szerintem ugyanúgy jó. Vegyünk fel egy klasszik sulis köpenyt. És kicsit ilyen klasszikusabb outfitbe legyünk. De ugye egész sokféle ruha van. Legyen mondjuk most ez. Na, így már csak normálisabban nézünk ki. Mi az ott? Stand back.
Fuck yeah! Itt a hipogriffünk. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself. Persze hajolj meg. But be careful. You must Meg kell hajolni először. the proper courtesy before you approach them. Tanultuk órán, ugye? Harry Potterben. Meghajolunk. Megvan a tisztelet, srácok. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once rendezzük in egy a kicsit a while. hipogriffünket. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Adunk neki kaját. Lehet, hogy vegyesen mindegyik megeszi egyébként. Tehát több mindegy, hogy ki az, amúgy rendezve van. Oda nézzé. Most meg itt hagy. Gyere vissza és szeress! Ha már február 14-e van. Minimum ő. De meg ő is elhagy engem. Na, milyen mindegy. Brilliáns. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again, and I might be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seems to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. You may be reading into it. Talking to people isn't a crime. It's hard to explain, but something about it just feels wrong. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Oké. Akkor mehetünk majd nyomozni. De akkor elvileg már van hipogriffünk. Ezt le akarom csekkolni. Még nincs. Akkor az még odébb van. Kukucs, szia Miu! Akkor a hipogriffes sztori az még odébb van. Akkor most még nem lesz, most csak találkoztunk hipogriffel. Hipogriffel. Jó, akkor viszont menjünk a kastélyba. Sirona? Jó, akkor viszont ez nem a kastélyba lesz, hanem Hogmézbe lesz. Akkor megyünk oda. Mi újság van, Miu? Does it get any more cozy than Hogsmeade? Á, te is szenvedsz vele. Akkor szenvedjünk együtt. Akkor Sironával beszélünk. Hello there. Nice to see you. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Sirona, please. Maradék droppot is. Mi, várja, most tőlem farmod a droppot?
Glad you Hey man, nem kapok droppot. I am too. You were speaking to a Te be kéne írni a címbe, hogy drop. Yes, Lodgok. He's a friend. Na hallgassuk. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. De most hogy van ez a droppos? Vagy bárki, aki közvetíti, vagy speciális izé? Mert nekem is lehet, hogy bele kéne nézni majd a droppokba. Which is more than I can say for some of my own classmates. Srácoktól van. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him, about Ranrock in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that hát we akkor spoke. lehet, hogy a háttérbe He így be can, understandably, pattintom, hogy legyen valami jó lootunk. Even ones as young as you. That Legfeljebb said, if kinézet you're lesz looking valami. for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Akkor bedobtam. Ugyan kérlek, nem udvariatlanság, ez nem az a hely. Thank you, Serona. If you find Lodgok, please give him my best. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please. Fordítva lenne udvariatlanság, ha náluk kéne firkálnod. Jó, nézzünk körbe Hog's Headbe. Ami nem tudom micsoda magyarul. De ismerős a neve. Hello. Good to see you outside the castle. You too, Amit. Welcome to the Hog's Head. Any empty seat is yours. Van itt loot, meg minden finomság, viszont... Ok. Kolorrokkal beszéljünk. Serona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I What remember disnós. the three broomsticks. Jó kérdés, hogy mi lehet a neve. De ismerős az angol neve is valahonnan. I am, and I need to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Serona trusts me, and she thought our interests may be aligned. Egyenesen mondjuk. Well, if Serona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Oké, így egyenesen megmondtuk, akkor így jobb. plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Oh. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. És mi ez a relikvia? Elmondjuk ezt csapdának szerintem. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrock's plans with me. We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. Jó, hát akkor menjünk a Witch Tombhoz, a boszorkány tömbhöz, vagy mi az a tomb? Majd jó, nem úgy tömb, hanem ilyen szobor, nem? Ez level 3-as. I'm ready. Good. There's no time to lose. Oké. De jól néz ki amúgy a táj. What precisely is the relic I'm to retrieve?
A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds are myriad. Ott valami nagyon piroslik lent. It may surprise you to know that I do not believe those differences always. Állj. Most ezt a kajásat én ezt visszapakolom, mert... Mert már lesz egy külön slotba fogom megcsinálni az ilyen gondozós dolgokat. Ha lesz külön slotunk, mert meg kell nézni, hogy mi kell hozzá. De azt hiszem a sima skilleknél kellett fejleszteni. Na, hova megyünk? Nagyon nagy a csönd. És akkor valami most magáért a relikviáért megyünk le? Gyűjtünk egy kicsit, ha már látunk itt közben dolgokat. Gyere csak ide! Volt, nincs farkas. Nem tudom mire, ez a mongrel fúr, ez mire jó, ez a farkasbőr. Ször, akármi. Hát és még majd ki kell deríteni, mert ugye nem igazán derül ki. Tényleg csak eladni jó pénzért. Endurance potihoz? Ó, oké, köszi. Pedig már mindegyiket kifőztem elvileg. Ugye megvan a trófea hozzá. Csak akkor nem nagyon figyeltem, mert annyira föl voltam ezekből pakolva, vagy valószínűleg nem vettem észre. Ah, and there it is. The witch's tomb. Dreadful looking place, isn't it? Aha. Itt van egy ilyen bejárat. Megint valami puzzle lesz, fogadom. Fogadjunk. Fogadom. Keresem, fogadom, többet vissza sose adom. De itt már voltam, mert van izé. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set gyors utazáspont. Do you have any questions? Ready. It all seems clear to me now that we're here. I do hope nyomjuk. Nyomjuk, be kell menni, meg kell baszni mindenkit. I wish you luck. I will remain here, eagerly awaiting your return. Please. Na nézzünk be, akkor a helmetért megyünk, akkor gyakorlatilag sisak a relikvia. Revelio. Ez a cél most. It's sealed. Aha. Kell oda egy lepke, itt a lepke. Moths. Curious. És akkor a lepkét Lumos. ide tudjuk szépen vezetni. Szezám, tárulj. Így van. Merlin's beard. Revelio. Ott csak egy kis loot van. De a legkisebb is számít. Tacskó. Lehet, hogy lassan el kell adni a cuccokat, mert nagyon tele vagyunk. Még egy ajtó. És ahhoz ott a lepke. This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Oké, itt volt egy. Még egy lepke. Revelio. Jó. Ja, meg egy loot. Lumos.
Gyere, kicsi lepke. De várjál, 3 kell. Ja, ott a harmadik, jó. Oké. Ez így easy-ben megvolt. Megvan a loot is. Mehetünk tovább. I have a feeling I'm not alone here. Takarodjál! Visszamenjél! Visszamenjél! Jaj, nem ezt akartam. Ez rossz setup. Aha, tehát a sima izé nem nagyon fog rajtuk. Aha. Azért meg kell baszni őket erősen. Mert föl kell gyújtani őket. Akkor lehet sebezni. Jó. És ők adják ezeket a koponyákat. Aha. Jó, most azt is ők, hogy kitől lehet ezt szerezni. Ilyen koponyákat. Oké. Valami baszó szemüveg, nézzük meg. Ez még egy jól is áll neki. Hagyhatjuk. Loot, loot, loot. És mehetünk tovább. Ja nem, ez gyűjtős. Középen valami. És megint a pillangós téma. Oké. Ugye hozzuk ezt a pillangót is. Nem. Várjál. If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. Ide kell, de nem, várjál. Depulzó. Esetleg. Igen. Jó, tehát depulzóba kell meglökni. Lumos. Jó. Mindenki akkor a helyére kerül. Hát a depulzót gyorsan leváltom. Hogy jó legyen. Revelio. Nope. Azt hittem, ez ilyen lerobbantható valami. What's that hanging there? Looks precarious. Ja. Szezámtárúj meg volt. Revelio. Oké. Megvan a cuccos, és gyorsan ide áthúzzuk. Massa, ez az, jó van. Ügyes gyerek. Revelio. Van itt még egy kis loot. És itt ez a berogyasztós.
Hát csillagom, nincs nagyon más út. Jó, víz. Katakombákba. Ez élmény lesz. Még hol akar majd valami megenni? Vagy ilyesmi? Félek. Ah! Yes. Igen, van olyan foldam is, amiben lehet halni. Jó, ezt majd megnézzük valamikor. Úgyis kiderül valamikor, hogy mi van. Jó, ez a visszaút volt. Akkor most erre kell menni. Állj, sisakot cserélek, várjatok. Ez a svájci sakkás, és itt egy rosszabb ruha volt, ugye? Nem egy ugyanolyan statokkal bíró. Challenge. Combat. Nekrofíliák vagy mi? Kapta! Csoportos kedvezmény! Áú! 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 Ezt így kaptam. Nem működik egészen úgy a csoportos kedvezmény, ahogy gondoltam. Ez confirm most ezt tényleg? Oké. Így már mindent értek. Nem tudom, kapjon már valamit. Oké. Jó, nem mindegyik heavy-t ad. Au! Ezt kaptam. Jó, hát a tüzes nagyon megy ellenük. Oké, ez elpárolgott. Áú. Kapja. Azt nem ennyi. Nem ennyi. Kapja. Öcsém. Letöröljük a térképről is. Sehol nincsenek hozzám képest. Jó, akkor ezeknek nagyon a tüzes setup kell. Ezeknek nagyon az kell. Rohadjanak meg. Várjatok, leízza szabályosan a tenyerem. Oda kell vezetni a pillangókat. De valahogy...
Hanem először ide kell pillangót vezetni. Akkor megint kell a... Nem. Először depulzó. Szárnyas vodkan, tényleg! Lumos. Baszki. Na. De, haló? De hogy itt teljesen föl kell vinni, jó? Revelio. Itt is csak egy kis kamera van, ugye? Igen. Aha, gearslop full. Jó, srácok, akkor szerintem, amit most találtunk például, nem. Én szerintem én ezt kivágom a kukába. Meg ezt is. Sapkák közül én ezt kivágom a kukába. Cilindereset is. És ezt is kivágom a kukába. Jó. Trollos. Meg minden megvan, jó? Na már megérte kivágni a kukába. Ezeket megkaptunk egy jobb sálat. Lumos. Hogy kéne? Lumos. Oké. Ezt már ide hoztam. Nem repáró. Ne reparáljál te semmit. De ott mi van, ami... Várjatok. De ezt miért lehet fölemelni? Revelio. Ó, várjatok, sejtem. Lumos. Mert oda lehet vinni. És ez itt marad. És ha most a depulzóval fölmegyek. De az utolsót hogy viszem föl? Nézzük meg így. Lumos. Jó. Hogy hozom fel az utolsót? Leviosa. Lumos. This looks even more complex. Hogy kell az utolsó fölvinni?
Lumos. Lumos. Making this spin ought to raise that platform. That must be it. Nem, ezt nem lehet ennyi dolgot megcsinálni. Valami shortcut esetleg? Lumos. Nem vagyok range-be. Ja! Vakegér! Az meg a vakegér dolgozik. Witch's final resting place. Lodgok said the helmet was in her sarcophagus. Confringo! Incendio! Nem kell meggyújtani. A dead Ashwinder. How to show this to Lodgok? Signet ring. Valami gyűrűt találtunk. Revelio. I know there's a mechanism to open this door. Jó, akkor menjünk ki, ez így ennyi volt, ez a buli. Na, öreg, csak egy gyűrűt találtam, helmetet nem. The sarcophagus had been raided. Azt nem találtam sajnos. Only a dead Ashwinder. Damn! They got here first. We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone. My fighting days are behind me. Jó. I'll head there now. Good. Menjünk. There's no time to Más sem lose. tudok. Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage. Jó, majd meg lesz ez a helmet, barátom, meg lesz. Ne parázzál. To think those wretched thieves have their hands on such a relic. A tollba jutok, szerezzem vissza. Így. Várjál, buli van. Rookwoods don't go down. Expulso! You will pay for your deed. There they are. The Ashwinder. Aha, egy troll. Hát... Ez rohadt érdekes lesz. Jó, erről ennyit. Áú. Troll megnyomjuk a nagy ősi varázslattal. Kapta. Jó, trollnak annyi. Kapta vissza sajátot házhoz. Nézd, ajándék! Áú! De nyomom az animation-t, akkor...
Jó, ezt most zárjuk rövidre ez a csirkéssel. Rebellion. Itt is most rövid akartam zárni. Jó. Collection update, ez tök jó, meg minden. De hol a helmet? Abba a sátorba? Nem lehet felszedni. Aha, megvan a helmet. This is for Rookwood! A lamb to the slaughter. Mi a... Kapta? Így! Ezekről nem volt szó, várjatok már! Kapja. Rendesen. Ez rendesen kapta. Wait till Sebastian hears about this. An ashwinder. Revelio. Van itt valami esetleg? Nincs. Akkor let's go. Megvan a helmet. Ami már haladás. Kérdés, hogy olyan mit ad nekünk a helmetért cserébe. Wonder if I'm safe to explore in there. Hol vagy? I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile. Remarkable. It just looks like a helmet to me. Adjál valami jó képessége, biztos, hogy ilyen relikvia. To most goblins, this is more than a mere helmet. You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Ah, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. This should earn Ranrock's trust. I will take it to him immediately. It may distract him from his search. His search? It is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be aligned. Aha. Jó, növénytermesztésre kéne még valahogy ráállni. Én azt mondom. És megnézzük, amiket szereztünk. Be kell menni a szükségszobájába, leanalizálni ezeket. Jó. Még van gír. Ja, sála. Ez is csak rosszabb. Questekből hogy állunk? Nem igazán van új. De most oké. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. I would like your help with something. As I mentioned. Jó, szükségszobája, azt kell nekünk. Deke. Oh. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Mit hozott nekünk? Deke calls it a knapsack. A végtelen táska? De ez miért lesz jó? Perfect for gathering and transporting beasts. Ja nem, a legendás állatokat, hogy össze tudjuk gyűjteni vele. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class. That I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed. And luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. És akkor megmutatja, hogy hova tudjuk őket
tenni. First stop. I've asked Deke to assist you in using the room to further your studies in that regard. Please meet him there. Köszönjük, Professor Weasley. Mutasd meg, Dick. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect. Deke loves an outing. Kíváncsi leszek. Igen, kijöttünk a vadonba. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh, it was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Puszkein. We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the poffle of puffskeins nearby. It would be nice to keep them safe. Mondunk egy nőstény, meg egy hímet. Én azt mondom, hogy azzal kezdjük. Close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Oké. Aha, jó, akkor kell az a plusz slot. Azt miből tudjuk kifarmolni azt a plusz slotot? Talentnél van. Nem. Nem. Spec, talán. Nem, speciálisan a speltek. Nem. Challenge-eknél volt? Nem. Inventory. Nem. Quest. Combat. Mivel lehet ebből bővíteni, basszus, elfelejtettem. Basszus. De itt lehetett, nem? Kor. Itt lehetett, igen. De többet hol lehet? Nem tudom, hogy lehet majd a többit fejleszteni. Jó, akkor egyelőre bestekkeljük ezt ide, ezt meg ide. Elbasztam. Nőstényt vagy hímet fogtunk? Nem figyeltem. Now, I'm only trying to help. Jó. Fogtunk kettőt, majd megnézzük. I mean you no harm. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Pillanat, srácok. Ja.
Hova kell menni? Jó, a repülőút lesz. Jobberg Nola Habitat. Na, szia! Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you. Jó, What with tudjuk all the folytatni. poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to Hát a get repülőállatokat himself a and use the Leviosába tudjuk knapsack. lelassítani. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Például a hipogriffet, ugye? Aha. Levioso! Megfogjuk. Elvileg most fogtunk egy hímet. Not going to Ha hurt. most valahol írhatná, hogy mi sikerült végül is fogni. Revelio. Levioso! Nem. Tehát ebben ez hím, ez nem jó. Ez biztos nőstény. Oké. Elvileg most srácok, próbáltam figyelni, ráfogtunk egy hímet, meg egy nőstényt. Csak hogy a szaporítások meglegyenek, hogy több is lehessen majd. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Jó. Várjál, mint mindenféle állatok befogat velünk. Hát és ha állatstríci leszek, akkor mi van, ha? Mint olyan probléma van, irigykedel. It is. Moon calves gather near the Egyébként meg large mondja az, tree aki with a the Minecraftban spiral malaszokat, meg a from, minden más állatot under the light of olyan the szinten moon. felszaporít, hogy nem So, lehet megmozdulni tőlük. unfortunately, unless you have Just a way saying. to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Dick! Ő a Dick! Viszont az éjszaka kell, hogy legyen. A munkolfhoz. You don't know. Finally. Figyeljetek, ott egy nőstény, várjál. Levioso! Ez egy nőstény. Jó. Ez fix egy nőstény volt. Professor Howard will never believe this. Revelio. Csak nőstények vannak, vagy mi? Az a kettő, ez a kettő, ez is nőstény. Ez is nőstény.
Mindegyik nőstény. Jó, akkor most itt speciál nincsen hím. Te is nőstény vagy. És te? Hím! Majdnem elrohant. Settle yourself. I mean, you know how. Jó. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Oké, most visszamegyünk a szobába, és akkor megmutatja elvileg, hogy van ez az egész. És akkor most már ne felejtsünk el úgy kijönni, hogy leanalizáljuk a dolgokat, mert igazából ezért jöttünk. Na, hol az új otthonuk? Not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. Na, most erősen kell gondolnunk ugye arra a szobára, ami szükséges ehhez. What exactly did you think of? Egy ketrec. Hogy ez maga az egész. You've done it. But what is it? Itt a cuccos. Deke isn't sure. Igazából ez egy üveghál, de tulajdonképpen akkor ez az állatoknak a helye. Meet you inside when you're ready. Ó, de szép hely. Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Aha. Tap to R1 to open the beast management menu. Oh! Itt van, amiket befogtunk, és... nézzétek! Pont nem látszik. Látjátok, az első hím, második nőstény. Hím, nőstény, hím, nőstény. Jó, akkor mindegyikről sikerült. Tudom, kiválasztottunk 3-at. Oh, wow! Nézd meg a kis cukikat. Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, they can show you how to use them. Very well. Az úgy érdekesen állna rajtunk. Aha. Hát akkor ezt sikáljuk meg. Gondoskodjuk meg. Aha.
Tehát mindig meg kell hozzá gondoskodni, meg mindent kell vele csinálni, hogy a nyersanyagot, vagy a cuccát kinyerjük belőle. Így van, és 25 perces a cooldownja. Igen, szépen is megsimízzük, mert nyilván ezt is dókefével kell. Vagy kis törgölök is oldalát. Jó. Ezzel meg vagyunk. Erre egybe én még azért letenném a... Sziasztok, új érkezők! Mindenkit lezsekkolunk. Te már megkapod a kajádat. Te is megkapod, mert tényleg modoros tollászkodik a legtovább. Mehettek utatokra. Oké. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. És akkor ilyen különböző szövőszékek meg hasonlók. Ezeket kell majd itt csinálnunk. Szövőszékes dolog. De nagy. Egy ide elfér, ugye? Aha. View upgrade. Aha, és itt tudom upgrade-elni a cuccaimat. És tudok hozzá... Ó, öcsém. Jó. És akkor ennyi minden kell itt az upgrade-ekhez. Item of clothing. Várjál. Mi kell? Trétet adjak. Ambient protection. Legyen ez. That came out nicely. I should show Deke. Na, most gyorsan leanalizáljuk ezeket. Ja. Elmondjuk neki, hogy fölfedettük a cuccost, és megvan. A baszoló. Használtuk. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Köszi, megmutattad. Akkor most már ezt is lehet gyűjteni, srácok, a különböző állatokat.
Ó, innen is. Jó. Akkor questeknél ugye most a challenge-ek növekedtek. Jó, nézzünk ki, és Room of Requirementhez most már vannak cuccaink. Aha, Upgrade Gear, és van itt még valami, ezt majd meglátjuk, hogy mi lesz. És van talentünk is. És lehet, hogy most már érdemes lesz ide használni. Vagy nem. De mondom, jó, ezek a főzet akármik, ezek most nem kellenek nekem. A lopakodásnál a detektálását viszont redukálom egy kicsit, hogy tudjunk majd lopakodni többet és jobban. Aha. Valami van a levegőbe. Gyorsan a setupomat visszarakom. De mondom, ha lesz ilyen új slot, már pedig kéne, hogy legyen. Majd valahogy. Akkor lesz akkor ilyen állatgondozós, vagy valami hasonló történet. Már kitalálom, hogy legyen. Revelio. Aha. Jó. Menjél lefele, az az. És közben hát, ha esetleg találunk zárat vagy ilyesmit. Ezt úgy nem nagyon bánnám, bár egyelőre nem nagyon találtam. Oh. Viszont van ez a cuccos. Aha. Itt van lent. Akkor aztán lopoljuk, ha már megtaláltuk. Nem sikerült. Yes! Kapta. Nem, lefele. Revelio. Ez így ennyi. Incendio. Aha, ennyi. Nem tudom, mi ez a folyosó. Jó, itt nincs. Akkor találkozunk a térképen. Úristen. Na várj, az már nekem messze van. Mondjuk ide. Az már nekem messze van, mint távolság. Seems a pleasant enough little place.
Ön át lehet repülni a hegyen? Nem. Nem lehet átrepülni, körbe kell menni. Ahogy basznál meg. Kár, hogy nem lehet így lesorkátolni a hegyet. De jó messze eljött Sebastian is. Revelio. Aha. Jó ez a Revelio ilyen magasból. Revelio. És ahol nem látok gyorsutazási pontot, vagy azokat nem is jelöl ilyenkor? Jó, mindegy, mindenképp itt van egy. Megcsináljuk. It's like a place right out of a storybook. What are you up to Ja. now? Revelio. Ott is ott a ládánk. És akkor várjunk Sebastianra. You made it. De amúgy ezt az életképet, ott a 8 millió üveg, és föl kell, mint egy hosszú éjszaka után, aki mind megitta a tartalmát. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Igen, mert ennél akartunk találkozni. Wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the És el is felejtődött a gondolatomból. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Jó, akkor megyünk a bácsikájához. This way. Let's go. Menjél. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the Revelio. time. Everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Gyerünk be akkor. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we have tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Szerencsétlen csaj.
I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Oh, poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves. Sötét mágiában van fertőzve, Giving csaj, her vagy... hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalist's way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. Neked is, akkor beszéljünk ennél, és akkor hát, kicsit többet megtudunk erről az egészről. Sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Jó. Visszagyűjtöttek a cuccokat. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. Senkinek a It's nice to meet hibája. you, by the way. De... You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met on my first day at Hogwarts, in the Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, Tehát and by Solomon Sebastian for Auror thinking he volt. can fix it. They both mean Miután well, megjelentek I a know they csatlósok. do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. Próbáljuk I'll meg. do my best. Megpróbáljuk. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Mikor minden jó kíván. Jó, akkor beszéljünk Sebastiannal, hát egy kicsit egyszer rázzuk neki a Why will dolgokat. he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Aha, Come tehát with me. akkor I need to show you where it majdnem olyan, mint happened. a testvére. Ranrock's loyalists are capable of so Valami nem much oké. more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate.
They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Oké, akkor menjünk arra. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. This is a dead wizard in my book. Kapják. Leviosa, Accio. Kacsém. Öcsém, sehol nincsenek hozzám képest. Mindenki kapja. Öcsém, és még meg sem mozdultak. Au! Hello! Szia, nagyfiú! Ennyi volt. Oké. Jó, jó, kapják. Dodge-ot akartam nyomni. Kapja nagyon. Ki van még? Hát ennek a bulinak annyi. That was a bit more than I bargained for. I tried to warn you. Két lotár full, na várjatok. Próbálunk valami érdekeset összerakni. Ez se kell. Jó. Aha, és egy jó sapka. Reparo. Revelio. Van még valami? Potion van. Meg valami gagyi tudsz. Akkor beszéljünk Those vele. loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Hát
It sounds as if the loyalists attacked Anne without cause. I wouldn't put it past them, but I'm convinced that they were trying to hide something. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Keressük meg a Rookwood kastélyt, azt tudjuk, hogy hol van, vagy nem? Revelio. For a specific reason. They have stations for everything. I've heard goblin dig sites like these are popping up everywhere. Goblin zsákány. It's a wonder the ministry isn't doing more. Fegyverraktár. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Most van egy ilyen valami oszlop. Kazán. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Revelio. It might be worth taking a closer look at the house itself. Ja, akkor most emig kell keresni bizonyítékokat, de legelőször is lootot keresek. Aha. Benne egy tükör. Nem. Festmény. Over here. Do you think that Ki this van was damaged égetve? by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Tehát valaki kiégesztett a festmény, vagy tűz volt, vagy valami hasonló. This well looks familiar. Hát ez egy kút. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. Az lenne a Rookwood kastély. Give me a moment. I'll explain in a second. Talán az lenne. Nem tudom. Vagy Rookwood, nem Rookwood. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. A kislány az emlékekből, vágjátok? Well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? Keepers? Kik a keeper? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. Jó, Gringottsban mindenkinek volt vaultja. Őrzők magyar Quidditchben, aha. Köszi. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor. Igen, viszont ugye nem róluk van szó. Hundreds of years ago. If I didn't know you, I think you were pulling my leg. Csak az It is all a bit hasonlította. much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both köszi have szépen, good reason Miu. to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Jó, keressünk még This here for a reason. Is it blocking something? bizonyítékot. To find out. A stairwell. Why bother Aha. There might be something here worth a closer look. Hűha. They've left all of this simply strewn about. Val jóslatú. Tells me they're after something Lumos. bigger. Találtunk itt egy levelet. Entry of Isadora's. Még egy levelet. These journal entries are from Isadora's travels. Lumos. Ez ennyi? De valaminek itt még kell lennie, mert Sebastian is itt van lent. Lumos. Aha. You're not going to believe this. I Tükör. can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens Revelio. too.
Akkor beszéljünk Sebastiannal erről. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I have a rare ability to see whispers of ancient magic. Igen. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. I knew you weren't telling me everything. Ancient magic. Ó, ő nem tudja, hogy az ősi mágiát I'm not használjuk. entirely sure, but the keepers have said that it's a powerful magic that should only be wielded by a select few. And you can wield it? I don't know, but Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We could get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Jó, menjünk be az Undercove-ba. Az Undercove, ez ugyanaz, mint ami volt a Roxfordba. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Ó, nézzétek, egy titkos ajtó. Itt volt valami festmény. Nem, az egy térkép? Why hide a triptych here? Seems as if something's Revelio. missing. A note. Let's have a look. Ez a kapus, tudjátok, amikor rá kellett ütni a kapura és nyílott. Emlékeztek? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not. Is it connected to our common room? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Jó. Például itt valami gyűjtögetős lett, mi? Igen, ez ugyanaz a room. Meet me near the ruins of Falbutton Castle. After dark. Do not tell anyone. Akkor ide kilépünk. Ja. És itt egy pár dolog ugye lokkolva van, meg ilyesmi. Illetve itt is ugye lokkolva van a szintünk miatt. És van itt valami pálca vedét is. Most legyen ez.
Fölváltozatosság. Jó, csak a questek terén Wingardium Leviosa kell neki, amihez ezért a mellékküldét tudunk elmenni. Jó, srácok. Szerintem én ezt így a mai napra zárom. És akkor legközelebb holnap délután talán tudjuk folytatni, ha minden jól megy, ha időben hazaérek, mert bokitásra megyek. Úgyhogy talán holnap délután tudjuk folytatni. Ha nem holnap délután, akkor az van, hogy ne pofázzatok már, mert éppen pofázok. Na, tehát ha nem holnap délután, akkor az van, hogy holnap után is talán tudok mondani, de holnap után, azaz holnap szerda, csütörtök, pénteken mindenképp folytatjuk, srácok, 6. ha akar, de holnap utáni nap benne van a zsebbe, hogy lehetséges, a holnapi napnak nagyobb az esélye, úgyhogy így van Miu, legalábbis ott zárjuk, legalábbis streambe zárjuk, de még el kell mennem ebédért, hát ki van a konyhába, mindegy, el kell mennem ebédelni, meg még ide-oda kell egy kocsival szalaggálni, úgyhogy azért így zárom most. Úgyhogy holnap talán folytatom, pénteken biztos folytatjuk, és a csütörtököt pedig jónak kérdőjelre oda lehet vigyeszteni, ha valaki esetleg jegyezné magának. Úgyhogy akkor találkozunk mi hamarabb, erre ezt tudom mondani. És mindenkinek további jó szórakozás mindenhez is, és köszönöm, hogy itt voltatok. Szevasztok!